egy. Na sziasztok srácok, ebben a videóban GLP-val fogunk, hát egyezni, vagy mi legyen? Lehet egy véd, lehet Battle Royale, lehet Akkor egy Raktem, De publikon van, az nem baj. De ez egy úgyis. Jó. Na fent van 39 fiendem. Az igen. Nekem 22. Hallod? Szerintem abból a Igen. 39 fiendemből a fele szerintem nem a bajátom. Nekem is. Tehát azt sem tudom, hogy kik ők. Maximum, ha egyszer játszottam velük. Az megvan. Na. Az vicces. Oké, van egy pálya, akit ismerek, és játszottam már velük sokat. Jó szól! Please wait! Nem. Itt vagy. Jó. Amúgy... Jó, nekem elegem van. Megyünk... Hol van? Mondjuk, megyünk... Ilyet. Amúgy most nézem a TikTokot is. Amúgy az tényleg jó volt, mikor Mongján megölte Mr. Savage-éket FNCS-en 1v2-be. Aha. Én is látszik, hogy milyen jó volt Mongján. Nem, annyira nem az. Hát! Most még ki is sincs közel hozzá. A GP-s. Hányas? Jó. Two hundred. Pump shotgun. 200. 200. OG 200 pump shotgun. OG pump shotgun. Jó, aki P90-en van. I think ezek nagyon nóbok. Leestem a hegynél az indulásnál. Az jó. De itt vagyok már fent. Ó, de tudom, hogy ezt mondjátok csinálni. Oh. Hát de aki én nem vagyok, mondjál. Gyere! Gyere! Várj. Amúgy én nem vagyok itt. Na jó, mindegy. Igen, de ez jó. Te magadba vagy?
Ah, És jó lenne, ha nem magadba mennél. Meg amúgy Ja. én se. lefektettek aludni. Ott... Engedj meg! De... Amúgy... Ezek kik? De... Vagy mivel nem, de hogy is. Mi? Majdnem mondtad, hogy mangrálok, de az túl rosszak. Ez mind a kettőnknek meg lehetne, hogyha ma switcheltem. Amúgy ez mi? Egyik hátul jön túl, a másik meg az is. Shut up, várj. De, jó. Hogy az hogyan te falad? Ja, ez itt csak robban? Help! De itt letettem a falat. Ami padló, de nem baj. De, amúgy én ezt feladom. Miért kell túlni? De, amúgy denszeléted, mert megöl nem tudom hányszor, mert only túlja a gyerek. De, Ez a szintje, hagyjad. hallod? Ez a gyerek, ez nulla pinges, ez a láva, nem Amúgy tudom én mi. tényleg feladom, ez a mi 3 vagy mi 4 fejnél jobból ér, hogy túl. Vagy mi? Ennek a mondatnak nem volt értelme. Tesó, gyere velem, gyere velem. Vég, ez mi? Mert de érte meg túr hátba. De, amúgy feladom. Hányszor mondtam is azt, hogy feladom? De, ne denszeljetek már! Toxik! De, De amúgy, egyik dead, ez lovos. én is. Hillel itt, hillel nálam. Én is hívlak. Az a baj. Úristen! Úristen, milyen 180-at kapott! Amúgy nem szej, mert ők is ellenszeltek minket, szóval. Volt, miért nyitottam meg az inventorit? Help me! Jézus! De nulla pinges! What? Na most pikexeljetek be, kérlek szépen, én ráér holnap is. Sziasztok! Jaj, már lőnek inkább. Egy nok. Amúgy denszelj! Nem érdekel, hogy meghaltunk, denszelj! De nem tudok denszelni. Hallod? Ne ilyek, hogy denszelj! Nulla? 0. 119. 32. Gyere ide! De amúgy... Szia, fiam! Ó, de megijedtem!
Ja, bocs. Where finish? Good. Ja, jó. Azt hittem valaki rajtad. Rajtam. Aha! Most már tényleg rajtad. Egy nem is. De... De hogy kell jönni ide? Szia. Nem finishelsz, ma megverlek. Te ne dobálj, te... Hú, te. Azt a vodka nanana. Parancsoljon a szekér napon a tisztaszor, szépen írja, híválj meg, baby, mennyit számolt, még elaludtam, Amúgy jól betek pedig. énekelsz meg minden, de hallgass váljál, please. Pardon, amíg nem mentek haza, nyugi Amúgy, távolságomnak. Igen? Jó lenne, ha három hallgatnál. Ja? Örülnék neki. Ó, de jó lenne, most nekem ott az a P90 ott. Ó, de cheatelj! Ah! Ha dolgálsz a boxomba, cheatelj vagy. Ó! Ha! Nem is került. Az már igen, 116. 2 happy. 0 ping. Mert ugye cheatel, de... Úgy, ez nem is. Jó. Hú. Jó, te milyen felvétel? Jó, 12 persze. Jaj, oké, itt vagyok. Rájöttem! Jaj! Nem kellett volna. 128. Nulla ping? Nem! Amúgy kialt F4-eztem. Hát srácok, ez a videó ennyi lett volna, hogyha tetszett nektek, akkor iratkozzatok fel. Na, sziasztok! Egy dal.